Sziasztok, kis srácok, én Milán vagyok, és ebben a videóban Stumble fogunk, na haladjunk, és már 12 óra 16 van, ja srácok. Nagyon este van már. És boldog új éves srácok, 2024 van mától. Július 1-re. Ja srácok. Jó, meg. Srácok. És majd menni fogunk normál gémeket is. Én azt hittem, hogy összehozzátok nekem új évre az 50 feliratkozó, de hát nem hoztátok. Hát, ha ebben az évben jobban fogjátok nézni a videómat, és jobban fogjátok feliratkozási gombot nyomni, a srácok. Itt vagyunk egy normál gében, nem tudom, hogy mit fog beadni, de haladjunk is, srácok. Diefall. Ja, srácok. Nézzük meg, hogy mit ad be. Jó. Ne. Na most, srácok. Miért? Jelentkezem, hogyha a másik roundba leszek. Na, itt is vagyunk, srácok. Akik nagyon tűzi játékoznak. Ja, srácok. A Borbár ment a második. Meg lesz a 35. win. Meg. Nagyon ki van itt lyukadva, úgyhogy srácok. Vigyázzunk kell, az előbb is majdnem beleestem, mert nem figyeltem. Talán mouse is elindult. És tek már kina végre. A srácok jelentkeznek a roundban. Itt is lennénk. Lost Amber, nem tudom, hogy beérek-e hamarabb. Hát, még lehet, srácok, lehet. Nem biztos, de bízok benne. Új év kezdet, új próság. És be is értünk, a srácok. Itt is vagyunk, megnyertük az első roundot, a srácok. Lássátok, hány óra van, már mindjárt egy óra van, srácok. Változtassuk a nevünket, SL-re. Srácok, higegémet. Pine Place. És srácok, az első roundunk. Nem akarok olyan hangosan beszélni. Ó, még nem alszik senki, de megpróbálok nem olyan hangosan beszélni. Szerintem most jó hallatszik. Más van letöltve. Sajnos még telefonról játszok. Jelentkezek, hogyha beértem. Itt is vagyunk, srácok. Bocsánat, hogy csillagol. Vagy remélem nem rossz a minőség.
Remélem jó. Remélem nem pixel, meg ilyenek. Mit csinálsz? Jó. Under, bocsánat. Már éreztük angolul. Látszódik is. Ha azt lássátok, hogy én live-okban írgatok angolul, az azért van, mert magyar-angol fordító. Ja, srácok, úgyhogy azért van. Ha ez lett volna most a döntő, akkor ezt már buktuk volna. Lehet, hogy így is bukjuk. Na, beértünk valamiknak. Itt is vagyunk, srácok, bocsánat, csak elfelejtettem elindítani. Merre vagytok? Mi rúg a színem? Na, itt is vagyunk, srácok. Na. Nem lesz most sok perc ez a videó, ahogy láthatjátok, mert 12 óra 25 van. És srácok, most févezni próbálunk. Meglássuk, hogy mennyi vév lesz. Itt is vagyunk. Srácok, hogy ezt lejátszottuk ezt a menetet, utána az a videó ennyi lett volna, ugye? Ezt jól megrúgtuk. És srácok, remélem lehet hallani. A videót most ezt csak egyszer veszem fel. Remélem lehet hallani. Halljátok, szerintem a háttérben nagyon tüzi játékoznak. Ilyeshogy. Tontúlja nincsen szerintem. Mit csinál? Ennél lesz ez a videó, srácok, hogyha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel, szevasztok!